Na sziasztok! Ez most elkezdünk egy játékot. Az a lényege, hogy egy viszonylag egyszerű szót, kifejezést fogok neki mondani, miközben áll a bömböl a zene, és gyakorlatilag neki szájról kell leolvasnia, hogy mi ez a szó. És persze mondja azt, hogy mi az, amit ő úgy gondol, hogy az a szó, úgyhogy remélem jó szavakat fog félreérteni, és röhögni fogunk rajta, lehet röhögni rajta, jó? De ügyes vagyok, úgyhogy talán. Igen, ügyes, sajnos az a tapasztalat. Hogy meglátjuk. Na, mindjárt is indítom ezt a szart. Oké. Milyen szart? Jó zene. Kritizálja a zenéimet. Hajlékony. Még egyszer, légy szíves. Hajlékony. Hajlékony. Alé. Hajlékony. Hajlékony? Igen. Jó. Osztályterem. Ország megy. Országgal már hallottam, az ország megyről még nem. Osztályterem. Hoz nekem. Nem. Na. Még egyszer. Osztályterem. Hozzá. Osztályterem. Hoztál. Nem hoztam. Semmit nem hoztam. Osztályterem. Osztály. Terem. Terem. Osztályterem. Generálja ezt egy ilyen random szó kereső itt a honlapon. Ilyenkor lehet csúnyákat mondani rólam. Nagyon szeretem. Definíció. Ne. Gyilkoljál meg, légy mondjad. Definíció. Tepsi. Definíció. Deflekció. Ne. Ezért nem egy szó egyáltalán. Na, minden. Definíció. De. Fi. Definíció. Nagyon jó vagy. Felgyújtotta. Fél 8 óta. Lehet, hogy azóta csináljuk ezt a játékot, nem tudom. Tehát... Felgyújtotta. Gyújt. Gyűlt. Totta. Felgyújtotta. Igen. Valami keményet. Nézd így. Agyával. Kannával. Nem. Agyával. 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 Hogy ez mindent kitalál. Ez valami keményebb lehet, nem tudom. Egyszer megütöm. Na szóval. Sortávolság. Még egyszer. Hát remélem, hogy felfogja. Súly. Sortávolság. Sortávolság. Sörtávol. Szeretnéd mi? Szeretnéd. Sor. Sör. Sor. Sor. Tá. Tá. Sortá. Vol. Távol. Sortávolság. És még mindig tudja. Filkó. Fing. Filkó. Mi? Most komolyan az volt? Filkó. Igen. Filkó volt. Fegyelmezetlenség. Még egyszer. Fegyelmezetlenség. Fegyelmezett kecskék. Elsőre majd nagyon csúnyát olvastam. Jó. Fegyelmezett. Igen, és kecskék. Az... Fegyelmezett. Fegyelmezett. Lenség. Lenség. Fegyelmezetlenség.
Te szerintem hallasz engem. Ezek. Ó. Kiegyenesítés. Keretes csirke. Keretes csirke. Na. Kiegyenesítés. Ki. Kegyetlen. Nem. Ki. Ki. I. Ki. Yeah. Kiegyenesítés. Kiegyenesítés? Nem, most komolyan, nem mondod, hogy eltaláltam. Nem hiszem el. Hát. Belőle se lenne jó tanár. Mi? Még? Mi? Á, nem. Szia. Szia. Csapat erősítés. Szopatás. Csapat erősítés. Kapaferdítés. Csapat erősítés. Csapat. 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 Erősítés. Erősítés. Csapat erősítés. Csapat erősítés. Nem hiszem el. Mi? Ezt a számot annyit hiszem, hogy nem hallgattam még, ez biztos. Előre félek. Poliplények. Jó lesz. De ilyen szó nincs! Neki mély. Jaj. Na. Még jó. Poliplények. Poliplények? Nem, ez komolyan! Nem hiszem el komolyan! Nézd meg! Poliplények. Tényleg az. Kész. Na hát ezt kitalálja? Amúgy niklebeket hallgat, de ugyanaz az egy számot. Felfricskáz. Felfixált. Fel? Fricskáz. Fikáz. Fricskáz. Fickáz. Ez nem is értem ezt szó. Fel. Fricskáz. Fricskáz. Igen. Mondd ki, felfricskáz. Felfricskáz. Igen. Ez mióta értelmes szó? Nézd meg! Na jó, nem bízok ebben a generátorban. Négyszögletű. Négyszögletű. Négy. Szín? Nem. Négy. Kín. Nem így, nem. Hát, mondd ki még egyszer a szót. Négyszögletű. Nílus vetőlet. Na. Négyszögletű. Két. Négyszögletű. Négy. Négy. Szögletű. Négy lövetű. Négy szögletű. Négy szögletű? Jó.